Tordára vetett a sors. Erről a városról sokat olvastam. Megtudtam, hogy volt idő, amikor itt ült össze az országgyűlés, és azt is, hogy itt hirdettek először vallásszabadságot. Ma a helyiek szerint Torda a 3 P betűs szóról nevezetes. A tordai pecsenyéről, a tordai pogácsáról és a tordai hasadékról. Ahogy a tordai utcákon sétálgattam, rájöttem, hogyan sikerült a múltat konzerválni olcsó és eredeti módon. Ez a módszer Norvégiában nem ismert, ezért elmondom röviden. A varázsszó a cement. A cementgyár vékony port fúj a városra, mely a környező épületekre és növényekre száll. Ezért itt nem kell tatarozni az épületeket, permetezni a növényeket, hiszen az első eső után megköt a cement, és minden védetté válik. Ezért neveztem el ezt a várost a szürke háztetők városának. Ez a színház épülete. Ide úgy látszik, hogy nem jutott rég cementpor. Vagy talán ez a sok lyuk a tető alatt hozzátartozik a művészi koncepcióhoz. Tetszett az abszolút nyitottság ebben a városban. Csak a sajtószabadságot említsem. Itt még lehet kapni kommunista lapokat, Szkönteát és Igazságot, hiába sok szép lány a többi kiadvány borítóján. Egy idő után kikívánkoztam a város zajából, és felkerestem a tordai hasadékot, különös szépségű természeti rezervátumot. Közelében a tábla megnyugtatott, itt nem lesz zaj, nem járkálnak össze-vissza az autók, és szemét, rendetlenség sincsen. Lent elcsodálkoztam, hogy itt a hegymászók táncolnak inkább, és a fogadó sem volt mindennapos látvány. Ezek az ökohullámos székek, valamint a szép, igazi rozsdavörös terítő valóban utánozhatatlan eredetiségek. Ugyanúgy, mint ezek a furcsa alakú, különös hangeffektusokat kibocsátó hinták. Most én is úgy állok, mint Tordán néhány útszéli úriember. Pohárral a kezemben. Úgy gondolom, hogy ez egy helyi népszokás, így én is átvettem. Aztán elutazásom előtt, amikor visszatértem a városba, rájöttem, vannak új épületek is ebben a városban, melyek nem szorulnak az ingyen szórt cementporra. Annak ellenére, hogy ennek a háznak a teteje kínai pagoda stílusú, ez a tábla mégis arról árulkodik, hogy talán Európában van ez a kisváros, melynek neve Torda.